Fülöp Károly vagyok, a számtechnikus. A mai videómban azt szeretném megmutatni, hogy az Apple számítógépekhez hogy lehetne letölteni a NAV nyomtatvány kitöltő programját. Ahogy azt a Windows-on már megszokhattuk, ugyanúgy Java kell hozzá. OS X-en egy kicsikét egyszerűbben megy a dolog. Fönt látható webcímen, vagy egyszerűen csak az Apple Common megkeresve, beírva az, hogy Java, tudjuk letölteni a Java kiterjesztésünket. Itt elolvashatjátok, hogy ez a csomag a Java 6-nak egy ilyen kiterjesztett, hibajavított verziója. Ha ezt letöltöttük és feltelepítettük, akkor tudjuk a nyomtatvány kitöltőt rendesen letölteni. A NAV oldalán az általános nyomtatvány kitöltő program telepítésére kattintunk. Itt megkérdezi, hogy az ilyen fájlok kárt okozhatnak a számítógéphez, ugye a Java az egy nem túlságosan szeretett formátum az OS X-ként, de hát ugye itt nekünk más választásunk nincsen, úgyhogy a megőrzésre kattintunk. Ezt igen gyorsan letölti. Megnyitjuk, itt földobja az ablakot, hogy az ABF Java Install PHP nem nyitható meg, mert nem azonosított fejlesztőtől származik. Mivel nem biztonságos volt a fájlunk, ezért a rendszerbeállítások menüpontot kiválasztva a biztonság és adatvédelemnél az első általános fülön már írja is, hogy Zabel Java Install INLP megnyitással le lett tiltva, mert nem azonosított fejlesztőtől származik. Itt nyugodtan kattintanunk a megnyitás mindenképpre, hisz tudjuk, hogy ez, bár nem szeretjük annyira a NAV-ot, de mégis megbízható fejlesztő. Ez a WebStart alkalmazást csak akkor nyitottam meg, ha letölti a Java futtatási környezetet. Ehhez jön a mi kis kiegészítésünk. Pár másodperc alatt le tud töltődni. Persze az internet sebességétől függően. Ha ez letöltődött, akkor csak telepítsük. Két kattintással. Egy-két klikkeléssel szépen végigvezet minket. Elfogadjuk. Én most az alapértelmezett helyre fogom telepíteni. Ugye, hogyha a gépünk biztonságosra van állítva, akkor jelszót fog kérni. Amint telepítés sikeres volt, ismételten megpróbálkozhatunk a megnyitással. Itt ugye már nem fog látszani, úgyhogy el kell mennünk a letöltésekhez. Kimaradt az a nagyon-nagyon fontos tény, hogy ha a számítógépünkön még nincsen Java futtatási környezet, akkor azt is le kellene tölteni, mégpedig az Oracle-nek a rendes hivatalos oldaláról. Ezt láthatjuk most. Tehát itt a böngésző arra figyelmeztetett minket, hogy 64 bites böngészőből tudunk letölteni OS X-et. Itt rákattintunk, hogy igen, megértettem, és mindenféleképpen szeretnénk letölteni ezt a legfrissebb futtatási környezetet. Utána szintén rákattintva föl fogjuk telepíteni, hogyha ez sikerült, akkor kéri, hogy kétszer klikkeljünk az ikonra, hogy ezt feltelepítsük. Itt szintén elkéri a jelszavunkat, és már telepíthetjük is. Amint készen van, akkor ismételten megpróbálkozhatunk a telepítéssel. Meg vagyunk a Jávának a telepítésével, egy dupla kattintással el tudjuk indítani az ABF Java installját. A 2.61.0-ás verziót fogjuk telepíteni most. Fontos tudni, hogy mivel a
a szoftver, illetve az operációs rendszer nem megbízhatónak jelölte a forrását, ezért ebbe a könyvtárba nem tudjuk telepíteni, ezért ki kell választani egy másik könyvtárat. Én a rendszer meghajtómon lévő felhasználó könyvtárából saját könyvtáram alá és abból az alkalmazások könyvtár alá fogom telepíteni. Amint ez megvan, ugye a további könyvtárakat is létre kell hozni alatta, amik majd a nyomtatványok mentéséhez, illetve továbbításához kellenek. Amint ez megvan, itt már meg is jelent nekünk egy ABAP Java ikon. Itt láthatjuk is, teljes képernyővel rakva pedig már használhatjuk is. Köszönöm szépen a figyelmeteket, ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok a Facebookon, facebook.com/számtechnikus oldalon. Köszönöm szépen a figyelmet!